Tisztelt Nemzetgyűlés! Az a munkabérpolitika, amelyet idebent a munkaadók a kormány hozzájárulásával, sőt egyenesen támogatásával meghonosítottak, valódi nevén csak bérdiktatúrának nevezhetünk. Ez elérte az eredményt, hogy a dolgozókat kezükön, lábukon megkötözve kiszolgálta egy olyan gazdasági és pénzügyi politikának, ami rájuk nézve annyit jelent, hogy így minden experimentálónak prédájául dobattak. Ezek az experimentumok minden időben arra irányultak, hogy az ország szanálásának költségei onnan kerüljenek ki, azoknak zsebéből fedeztessenek, akiknek zsebébe belenyúlni a legkevesebb nehézséggel jár. És mert a leggyöngébbek zsebébe a legkönnyebb nyúlni, és ezek a dolgozók belenyúltak az ő zsebükbe. Egyrészt azért, mert a dolgozók ezzel ellen tiltakozni nem tudtak. Másrészt pedig azért, mert az uralmon lévő osztály pártok ereje, amely pártok a teherbíróbb rétegekből kerültek ki, mindig nagyobb volt, mint a miénk, s így a terheket a maguk vállairól mindig át tudták hárítani azok vállaira, akik náluk gyöngébbek voltak. Addig, amíg a munkásság életviszonyaiban javulás nem áll be, addig, amíg a dolgozók ellenálló képességét, fogyasztóképességét nem növelik, addig, amíg elegendő munkaalkalmakat nem teremtenek, a meglévő munkaalkalmak, a meglévő életviszonyok alapján újabb adóterheket az elcsigázott, lerongyolt népnek nyakába akasztani, nyakába varni nem lehet, mert nem fogja elbírni. Az fog beállni, hogy összeroskad az újabb teher alatt. Azt hiszem, hogy ez senkinek nem lehet szándéka, ezt elérni senki sem akarja. A végeredmény az lesz, hogy borzasztó helyzet áll elő, hogy ez az elcsigázott, elrongyolt réteg földre roskad az újabb teher alatt, és magával rántja azokat is, akik teherbíróbbak, akik felette állnak, magával rántja az egész országot. Ezek után csak annyit mondhatok, hogy a javaslat megszavazása olyan bizalmi kérdés, amely bizalmat mi ennek a kormányzati rendszernek előlegezni nem tudunk azok után, amik eddig történtek. Ez a szanálás fontos operáció, ahogy a pénzügyminiszter mondta. De olyan operáció, amelyet ugyanazok az orvosok végeztek el, akik egyszer már benfelejtették a csipeszt a beteg hasában. Ugyanezekkel az orvosokkal elvégeztetni az operációt nagyon kockázatos dolog, és nem tudom, hogy van-e beteg, aki megmerné kísérletezni ugyanezekkel az orvosokkal még egyszer az operációt.